halotti beszéd és könyörgés. Látjátok, feleim, szemetekkel mik vagyunk, bizony por és hamu vagyunk. Mennyi malaszban teremtette Isten elsőként a mi ősünket, Ádámot, és adta vala neki az paradicsomot házul. És minden paradicsomban való gyümölcsökből mondá neki élnie, csupán tiltá őt egy fa gyümölcsétől. A Prajkódex díszmásolata olyan műremek, amelyre mindannyian nagyon büszkék lehetünk, és amely a lehető legméltóbb módon reprezentálja a több évszázados hagyományokon alapuló tudást, szakértelmet, azt a tudást, amely ma is jellemzi a Nemzeti Könyvtárt, és amelyet igyekszünk áthagyományozni utódainkra. Amikor elhatároztuk, hogy díszmásolatot készítünk a Prajkódexből, természetes módon adódott a gondolat, hogy a könyvtárunk dokumentumfilmes szaktudását is bevessük annak érdekében, hogy meg tudjuk mutatni azt a sokrétű munkát, amelyet a szakembereink végeznek. És noha ilyen összetett tartalmú ismeretterjesztő kisfilmet korábban nem készítettünk, az is az új időknek a jele, hogy az Országos Széchenyi Könyvtár immár egy ilyennel is jelentkezni tud. A Prajkódexnek a digitalizálása az új digitalizáló központban valósult meg. Ennek az új digitalizáló központnak a legfontosabb eleme, hogy itt minden olyan körülményt tudunk biztosítani, ami lehetővé teszi a műtárgyi dokumentumoknak a digitalizálását. Tehát klimatikus viszonyokban minden szempontból megfelelünk, itt a páratartalomra és a hőmérsékletre gondolok elsősorban. A műtárgy digitalizálás során rendkívül fontos, hogy biztosítsuk azt, hogy milyen fényterhelés érheti ezeket a dokumentumokat, illetve azt, hogy folyamatos állományvédelmi ellenőrzés, állományvédelmi szakértelem jelen legyen a digitalizálás során. Ezeknél a dokumentumoknál biztosítani kell azt, hogy milyen eszközön tudjuk ezt digitalizálni, azt a dokumentumot mennyire lehet szétnyitni, mennyire engedi a kötése. A Prajkódex digitalizálásánál ezzel a szemponttal úgymond nem kellett foglalkozni, a Prajkódex eleve darabonként, laponként van meg, itt arra kellett figyelni, hogy folyamatosan legyen egy állományvédelmi szakember, aki biztosítja azt, hogy hogyan lehet alátámasztani a dokumentumot, ugye biztosítja azt, hogy milyen fényterhelés érheti az adott dokumentumot. A Prajkódex eredeti kötése nem maradt meg. Az éveken található nyomokból a fűzés módjára lehet következtetni. Ezért analógiák alapján készítettük el a díszmásolat kötésének a tervét. A cél az volt, hogy korabeli kötéstechnikai megoldásokkal, korabeli alapanyagok felhasználásával egy olyan kötés készüljön, amely méltó ehhez a különleges kódexhez.
Amikor több mint 200 évvel ezelőtt, 1802-ben Széchenyi Ferenc gróf felajánlotta gyűjteményeit a magyar nemzetnek, akkor az volt a célja, hogy ezeket a kincseket a Nemzeti Könyvtár tovább gyarapítsa, továbbra is gyűjtse, tudományos igénnyel feldolgozza, és elérhetővé tegye mindenki számára. És természetesen az is nagyon fontos célja volt, hogy ezeket a kincseket megőrizze az eljövendő évszázadoknak. Az Országos Széchenyi Könyvtár kézirattára 1812-ben jött létre, Széchenyi Ferenc 1200 kötetet ajándékozott a Nemzeti Könyvtár számára. Ezek többnyire Magyarországot, a magyarságot érintő kötetek voltak, hiszen Széchenyi Ferenc jelszava Hungariam et Hungaros, tehát a magyarokat illető kéziratok és könyvek. Ezt követően Jankovics Miklós nagylelkű adományaként számos más kézirat, többek között kódexek is kerültek az Országos Széchenyi Könyvtár kézirattárába. Számos adományozó gyarapította a gyűjteményt, személyi hagyatékok kerültek be, de mi őrizzük többek között a himnuszt, a szózatot, a nemzeti dalt, Arany Jánostól a toldit, de nálunk van Babics Mihály hagyatéka is. Nagyon kevesen tudják, hogy a Nemzeti Könyvtár az nem egyszerűen könyveknek és folyóiratoknak a gyűjtőhelye, hanem lényegében a teljes magyar írott kultúrának az őrzőhelye vagyunk, és az a feladatunk, hogy ezt a több száz éves kultúrát, ezt a több száz éves hagyományt, ezt mindenkivel megismertessük, és magunk is tovább gyarapítsuk. A 21. században, a digitalizáció korában, amikor minden korábbinál több és jobb eszközünk van arra, hogy elérjünk a lehető legszélesebb közönséghez, a Nemzeti Könyvtárnak alapvető feladata és stratégiai célja, hogy a kultúrkincseit a lehető legszélesebb körben elérhetővé tegye, és minden magyar számára, éljen akár a határokon belül, vagy a határainkon kívül, akár a tengeren túli diaszpórában megismerhetővé és élvezhetővé tegye. Kódexek az egyik legjelentősebb gyűjtemény egysége a kézirattárnak. Nagyjából 1100 középkori kéziratot őrzünk, ezek nagy része latin nyelvű kódex, de őrzünk német, görög, holland és még afrikai kódexet is. A legrégebbi kéziratunk pedig 2 papirusz a Krisztus előtti második évezredből. A kódexeknek egy speciális csoportja, a magyar nyelvemlékek csoportja. Ezek ugyanis a magyar nyelv korai emlékeit tartalmazó kéziratok, ezek közül is pedig a legrégebbi a Prai kódex, amiben a halotti beszéd található a 12. század legvégéről. Magának a Prai kódexnek a fotózása az körülbelül 1 hónapot vett igénybe. 2 fotós kolléga végezte, és mellette ugye 2 állományvédelmi munkatárs volt az, aki felügyelte a fotózási munkálatokat, és akkor indult tulajdonképpen a restaurátori mestermunka, aminek a keretében ezt az egyedi díszmásolatot el tudjuk készíteni. Az alapanyagok beszerzése nem volt egyszerű feladat, hiszen az évszázadok során megváltoztak a készítéstechnikai eljárások, a felhasznált alapanyagok. Például a 12. században növényi cserzésű vadbőröket használtak a Prai kódexhez hasonló kolostori kötések borításához. Viszont manapság alig-alig található már olyan cserzőműhely, olyan szakember, aki foglalkozik akár növényi cserzéssel, vagy egyáltalán vadbőrök cserzésével. Ezért sajnos nagyon sok megfelelő alapanyagot csak külföldről tudtunk beszerezni.
A Prai Kódex egy szakramentárium, tehát a miséző pap számára írt könyv, latin nyelven, de mégsem emiatt gondolunk rá elsősorban, hanem azért, mert megtalálható benne a halotti beszéd és könyörgés, és emellett még az Annales Pozoniensis is, ami Magyar Királyságnak a történeti eseményeit évszám szerint sorolja fel 1192. 12. század végéig, és még későbbi bejegyzésekkel kiegészítve is folytatódik. A Prai Kódex története és keletkezés az idők homályába vész. Először Deákiban találkozunk vele a 13. század első éveiben, 1228-ban konkrétan tudjuk, hogy Deákiban, a bencés kolostorban volt a kódex. Innen Pozsonyba kerül, 1241-ben már ott találjuk. Itt talál rá Prai György is a 18. század 60-as éveiben, majd 1770-ben publikálja a szövegnek 7 sorát. Ezt követően Sajnovics János az, aki a teljes halotti beszédet közli, szintén 1770-ben. 1812-ben József nádor felhívja a pozsonyi káptalant, ahol a kódex található, hogy kézirataival járuljon hozzá az újonnan létrejött nemzeti könyvtár állományához. A káptalan ezt a kódexet küldi a kézirattár részére, amelynek ekkoriban pozsonyi misekönyv a neve. A kódexnek a hagyományos bevált datálása és helytálló datálása egyszer az 1192 és 95-ös évek közé esik, aztán a 12. század vége, aztán a 12. század dereka és a 13. század első évtizedeit szoktuk megadni. Ez így kevés összefüggés sejtett, de hogyha áttérünk a kódexnek a tartalmi ismertetésére, akkor rögtön kiderül, hogy ennek azért van magyarázata. Előtte azonban még föl kell tenni azt a kérdést, amire nagyon pontosan nem tudunk válaszolni, hogy Boldva bencés kolostorában, Jánosi bencés kolostorában, vagy valahol másút esetleg írták a kódexnek azt a részét, amely különféle utakon és módokon, biztos, hogy 1241-ben már Pozsonyban a pozsonyi káptalan birtokában, tulajdonában volt. Hogy ezt pontosan hol állították össze, nem tudjuk, de az nagyon valószínű, hogy valahol az esztergomi egyházmegye, főegyházmegye provincia területén, a középkori Magyar Királyság északi vidékeiben. Biztosan mondható, hogy valamelyik bencés kolostorba, a régi elnevezés, hogy Sacramentarium Boldvense erre utal, hogy ezt tartjuk a legáltalánosabban elfogadható keletkezési helynek. 1851-ben Toldy Ferenc írja meg a magyar irodalom történetét, és ebben a kódex megtalálója után Prai kódexnek nevezi el a kódexet, valamint egyik első nyelvemlékünket,
halotti beszédnek nevezi el. A veretek formájának kiválasztása is egy komoly kutató munka eredménye. Megterveztük, hogy milyen formájú legyen, hány darab legyen, hogyan helyezkedjenek el a kötés különböző pontjain. A veretek öntéssel készülnek rézből, ahogy azt eredetileg is készítették. Az öntőformát egy rézdarabból reszeljük ki apró pici szerszámokkal, nagyon aprólékos munkával, és ez lesz az alapja az öntésnek. A vereteket Tóth Zsuzsa restaurátor kolléganőnk tervezte, és ő készítette el az öntéshez az öntőformát. Nagyon érdekes a Prai Kódex, mert egy latin nyelvű középkori kódexről van szó a 12. század végéről, és mégsem a latinságára gondolunk elsősorban, hanem a halotti beszéd és könyörgésre. De emellett még a liturgiatörténet, a jogtörténet, a zenetörténet, irodalomtörténet érdeklődésének a középpontjában áll. Ez az egyszerű kis 172 levél terjedelmű, 235x150 mm nagyságú, tehát könnyen kézbe vehető pergamen könyv. Szakramentárium az elnevezése, tehát azokat az imádságokat, azokat a szövegeket tartalmazza, amit a miséző papnak kellett mondania a mise során. A szakramentárium egyedül nem volt alkalmas arra, elég arra, hogy misézni lehessen belőle, tehát emellé még több más kódexet kell feltételeznünk, hogy egyáltalán egy pap, akár egy bencés szerzetes, akár pedig egy világi pap kézbe tudja venni és tudjon belőle misézni. Ebben az időben minden kódexet pergamenre írnak. Azt mondtam, hogy írták, és utána zárójelben hozzá kell tennem, hogy írták és másolták. És akkor talán a sorrenden is fordítanom kellene, mert másolták és írták, mert először olyan szövegeket írtak bele, másoltak bele, aminek van mintapéldánya, mintakódexe, amiről egy szkriptor, egy kódex másoló átmásolta, utána pedig a használat folyamán a használók a saját megjegyzéseiket beleírták, és ezért mi nagyon hálásak vagyunk nekik. Írása egy jól olvasható 12. század végi könyvminuszkula. Ilyenkor föl kell tenni a kérdést, hogy hány szkriptor dolgozott ezen a kódexen. A kutatás ott tart, hogy legalább 3 vagy 4, de inkább több, és hogyha bejegyzők ezeket is hozzávesszük, akkor ilyen apró szövegegységekből azért elég sok kész írása rajzolódik ki. A Prai Kódex nem díszkódex, használati célra készült könyv, és hogyha lapozunk benne, akkor minden oldalon erről győződhetünk meg, annak ellenére, hogy a művészettörténeti érdeklődésnek is a középpontjában áll ez a régi emlék.
Prajkódex képei, 5 képről beszélünk. A legrégebbi fönnmaradt olyan könyvfestészeti alkotások, amelyek minden bizonnyal Magyarországon, a történeti Magyarországon készültek, és itt voltak használatban, és mint ilyen nagyon fontos információkat szolgáltatnak arra nézve, hogy milyen orientációjú lehetett azoknak a művészeknek az ismeretanyaga, amikből merítettek, amiket használtak előképekként, vagy amiket követni próbáltak. 5 képről beszélünk, amelyek egyetlen egy bifólión helyezkednek el, ami azt jelenti, hogy egy félbehajtott pergamenlapon, ennek 4 oldalán, az első oldalon egy keresztrefeszítés kompozíció látható, a második oldalon egy Krisztus levétele a keresztről, a harmadik oldalon 2 kép van egymás alatt, az felső az Krisztus testének bebalzsamozását ábrázolja, az alsón pedig azt a jelenetet látjuk, amikor a szent asszonyok vasárnap reggel a feltámadás után megjelennek a Krisztus sírjánál, és az angyal tudtukra adja, hogy az Úr feltámadott, a sír üres. Az utolsó oldalon pedig, ahogy behajtjuk a bifóliót, egy Majestas Domini kompozíció látható, a trónoló Úr, Krisztus, jobbján egy angyal alakjával, aki a kezében a szenvedés eszközeit tartja, egy keresztet és szögeket. Ezeket a képeket 2 mester alkotta, tehát a keresztrefeszítés kép egy sokkal kifinomultabb és tanultabb művésznek, kifejezetten elsőrangú művésznek az alkotása. Ez a bifólió önmagában áll, ami azért fontos, mert ez azt mutatja, hogy a kódexen belül mozgatni lehetett, és tudjuk is, hogy mozgatták, tehát valószínűleg funkcióváltáson is átesett, sőt, azt is mutatja, hogy nem feltétlenül, eredetileg nem feltétlenül a Prajkódexhez készítették, az is lehet, hogy egy valamilyen más könyvhöz tervezték, és aztán meg akarták őrizni. Azt, hogy mozgatták a kódexen belül, azt onnan tudjuk, hogy van egy olajfolt a keresztrefeszítés rajzon, amit a kódex egyik füzetében is látunk, tehát ott kellett lennie, ott szennyeződött együtt azzal a füzettel. Ez lehet valamilyen viasz, vagy ilyesmi, ami rá folyt valahogy a pergamenre. Erre az időszakra a szakramentáriumnak kialakult a díszítési rendszere, aminek az legfontosabb eleme egy keresztrefeszítés kép volt, ami a mise kánonján belül kapott helyet. Ha jobban megnézzük ezt a képet, akkor látható, hogy a keresztszár alatt van 2 figura, egy emberalak és egy madár, amiket megpróbáltak kivakarni. Ezek semmiképp nem lehettek részei egy keresztrefeszítés kompozíciónak, tehát valószínűleg amikor kánonképként alkalmazták, akkor ezeket megpróbálták kivakarni, hogy ne zavarja meg tulajdonképpen a képnek a funkcióját.
Az utolsó oldalon, ahol a trónoló Krisztus alakját látjuk, a kép csak az oldalnak a felső részét foglalja el, és alatta egy húsvéti himnusznak a dallamát és szövegét írták le. Ez a képsor befejezetlen. Egyrészt a keresztrefeszítés elég vázlatos, másrészt hiányzik róla Mária és evangélista Szent János alakja, akiknek mindenképpen ott kéne lenniük. Másrészt a trónoló Krisztus mellől hiányzik a bal oldalról egy angyal alak, aki valószínűleg tartotta volna a szenvedés további eszközeit, mint például a tövis koszorút. És nem nagyon hihető, hogy egy olyan képsor, ami csupa egész oldalas képeket tartalmaz, egy féloldalas vagy annál kicsit kisebb képpel zárult volna. Itt arról lehet szó, hogy valószínűleg az utolsó ítélet, illetve az halottak feltámadása lehetett eltervezve a lap alsó részére. A keresztrefeszítés rajza az egy olyan típust követ, ami a 12. században ugyan Bizáncból indult el, de nyugaton, a latin kereszténység területén mindenhol elterjedt, és még a 13. századból is ismerjük példáit, tehát ez egy elég elterjedt módja. Krisztus teste ívben meghajlik, a lábak egy kicsit egymás elé helyezve, tehát van egy mozgás a testben, egy nagyon-nagyon finom mozgás, de ugyanakkor statikus is, egy nagyon, nagyon kidolgozott és nagyon harmonikus kompozíció. A többi kép viszont főleg a levétel a keresztről és a Krisztus testének bebalzsamozása az olyan előképeket követ, amik inkább bizánci hatásról árulkodnak. Fölmerül, hogy vajon Magyarországon a bizánci mintákat valamilyen nyugati közvetítéssel, például a délnémet kolostori festőiskolák alkotásain keresztül ismerték-e meg, vagy pedig lehettek olyan közvetlen kapcsolatok, amiken keresztül Magyarországra is érkeztek bizánci minták vagy megoldások. Ha úgy vetjük fel a kérdést, hogy a mai magyar olvasónak mi a legmeghatározóbb élménye, ha halotti beszéd szövegét hallja, akkor úgy gondolom, hogy igazából azon lepődik meg, hogy milyen közel áll ez a nyelv a mai magyar nyelvhez. Ez meglepő, mert több mint 800 év, lehet, hogy 850 év telt el a keletkezése óta, és ha arra gondolunk, hogy bármely általunk ismert nyugati irodalomban az első szövegek mennyire érthetetlenek, sőt, a magyar kódex irodalomban is az első kódex, a Jókai kódex milyen nehezen érthető, akkor valóságos csoda az, hogy rögtön az első már ilyen gyönyörű és ilyen közel áll a mához. Látjátok, feleim, szümtük helmik vagymuk, isáppor, és homóú vagymuk. Mennyi miloszben terömtevé elévé miő isemüköt Ádámot, és oduttá valá neki paradicsomot házolá. Ezt nevezzük olvasatnak, amikor visszaadjuk a hajdani kiejtést. Ha pedig az értelmezést adjuk, ami valójában mai magyar nyelven való visszaadást jelent, tehát amelynek a során más szavakat is belefűzünk, szavakat más szavakkal helyettesítünk, akkor azt kapjuk, hogy látjátok, feleim, vagy fele barátaim, szemetekkel mik vagyunk, bizony, vagy lám, por és hamu vagyunk. Tehát az értelmezés során valójában csak az isa szót kellett igazán értelmezni. Az egész mondat úgy, ahogy van, érthető, és szórendileg és jelentéstanilag is tulajdonképpen tökéletesen azonnal befogadható. Az egyetlen nehézség a mai olvasó számára a helyesírás, de ezt le lehet hántani, éppen erre jó az olvasat.
minnyájunknak természetes, akik iskolába jártuk, hogy az első összefüggő magyar nyelvű szövegemlék egy temetési beszéd. Azért tűnik ez természetesnek, mert ma is minden egyházi temetésen elhangzik a szertartást végző pap szájából egy temetési beszéd. De a 12. században ez egyáltalán nem volt szokásban. Királyok, főpapok temetésén prédikált a pap, de egy közember temetése latinul zajlott. Soha nem szoktak anyanyelvű szöveget, vagy kötetlen szöveget egy szerkönyvbe írni. Itt viszont ugyanaz a kéz, amelyik az egész kódexet másolja, legalábbis ezt a szertartáskönyv részét, írja bele a temetési szertartás végére ezt a magyar nyelvű szöveget. Tehát ez nem vendégszöveg, nem a margon van, nem egy üres lapon van, hanem a főszövegben, a főszöveg függelékében. Hogyha egy más oldalról közelítünk a szöveghez, és annak a stiláris vonásait próbáljuk megragadni, akkor két olyan vonás tűnik fel, ami ritkán szokott együtt járni szerintem. Az egyik az elegancia, a választékosság, az emelkedettség, a szépen megformáltság, a másik pedig a közérthetőség, a természetesség, az egyszerűség. És itt az első magyar szöveg rögtön ezt a kettőséget mutatja, és ez feltétlenül magyarázatot kíván. Ez mutatja, hogy itt valamilyen előzménynek kell lennie. A kérdés az, hogy milyen szinten, milyen formában. Ennek a magyar halotti beszédnek van egy latin forrás szövege, egy jóval hosszabb latin nyelvű prédikáció, egy temetési beszéd, amely valójában a teológiailag művelt egyháziakhoz szól, benne bibliai lelőhelyek idézésével, és nagyon ékes latinsággal, kifejtő módon. Ehhez képest a magyar változat nem fordítás. Ezt valóban ki kell mondani határozottan, hogy ez egyfajta átdolgozása, tolmácsolása a szövegnek, de sokkal egyszerűbb formában, arra építve, amit mindenki tud, tehát a bűnbeesés történetére, semmit nem fejtegetve a gyengébbek kedvéért, mert ezt mindenki tudja. Ez nem a latin szöveg fordítása, ez a magyar szöveg, hanem a latin szöveg adaptációja, nem csak nyelvileg, hanem tartalmilag is ahhoz a közönséghez szól, amelyik latinul nem tud, de amelyiknek a felkészültsége is alacsonyabb szintű, mint a latinul tudóké. Azt jelenti tehát a két szöveg, hogy két különböző közönséget céloz meg a prédikátor. A latinul tudók azok valószínűleg a szerzetesi közösség, amely elvesztette az egyik tagját, az egyik testvért. A latinul nem tudók pedig egy laikus közönség, egy laikus gyászolók, akik egy rokonukat vesztették el. A helye a kódexben a halotti beszédnek is jellegzetes. Folyik a latin szertartás az imádságokkal, az énekeknek csak a kezdősorai vannak benne, mert ezek a pap végzi a szertartást, nem ő énekel, mondja az imádságokat, és azon a ponton, a temetés legmegrendítőbb pontján, amikor a halottat a sírba helyezik, amikor szentelt vízzel meghinti, tömjénnel megfüstöli, és az első rögöt a halottra dobja, ez rubrikákban le van írva, hogy mit kell tennie, egyszer csak azt olvassuk, hogy hic fiat sermo ad populum, itt legyen egy beszéd a néphez. És ez a beszéd a Prajkódexben 2 oldallal később, a temetési szertartás végén valóban ott van. Sermo super sepulcrum, ez a vörös felírt felirata a halotti beszédnek, mert a papnak szól, tehát neki nyugodtan lehetett latinul. És amikor ideérünk, akkor a pap rámutat a sírgödörre, benne a halottal, hogy látjátok feleim szümtükkel mik vagymuk, isapor es homo vagymuk. A hívek nem most találkoznak először avval, hogy porból vagyunk és visszatérünk a porba. Ez a Genezisben benne van, a bűnbeesés után evvel űzi ki az Isten az első emberpárt, és minden hambazó szerdán emlékszünk is megemlékezünk erről, hogy emlékezz ember, hogy porból vagy, és visszatérsz a porba.
de ez egészen más, mint amikor ott állunk a sír mellett, és ezt valóságként éljük meg, hogy valóban betesznek a földbe, valóban porrá leszünk. És miért leszünk porrá? Így folytatódik a beszéd, hogy mennyi miloszban teremtővé elevé miű isemükött Ádámút, s odutta volna neki porodisumút házuá. A teremtés történetre emlékeztet a pap, hogy a paradicsomba teremtett minket az Isten. Az volt a házunk. És innen csak egy fa gyümölcsétől tiltott minket, a tudásfájáétól, de az ember ezt nem fogadta el, és evett a tiltott gyümölcsből, s a tiltott gyümölcsben holálut evék. Ez az élőszóban való tolmácsolási gyakorlat alapozta meg tulajdonképpen azt a nyelvváltozatot, amelyet az egyháziak a hívekkel való kommunikáció során maguk beszéltek. Erről nagyon érdekes szakirodalmi megállapítások is vannak, például, hogy ez a beszéd is az írásbeliség és a szóbeliség határterületén áll, mondta Horváth János, másfelől pedig Tarnai Andor szavaival kialakult az Árpád-korban egy úgynevezett második szóbeliség, ami egy emelkedett, választékos, irodalmi jellegű és erősen latinon nevelődött, de a latinhoz nem szorosan kötődő szóbeliség volt. És amikor itt az első magyar írott szöveggel találkozunk, akkor tulajdonképpen ez a szöveg ennek a második szóbeliségnek a nyomát őrzi, attól ilyen érthető, attól ilyen világos. Hadd lavá holtát teremtevi Isten tűl, je feledevé. Engedé ürdünk intetűinek, és evék az tilvad gyimilcs tűl, és az gyimilcsben halálut evék. És az gyimilcsnek úl keserű valá vize, hogy turkokat migé szokasztja valá. Nem heun mogánek, je mend ő fajánek halálut evék. Haraguvék Isten, és vetevé üt ez munkás világ belé, és leűn halálnek, és pukulnek feje, és mend ő nemének. Kik azok? Mi ő vagymok? Hogy estül látjátok szüntük hel, és a es nün így ember múlhatja ez vermöt, és a ment azhoz járó vagymok. Ezt követően 2 könyörgés következik a halotti beszédben, ez 11 sor volt, tehát egészen rövid kis beszéd, nem is igazi beszéd, de minden esetre fölidézi, nem most tanulnak erről először, nem most hallanak először a gyászoló hívek, de ez az a pillanat, amikor leginkább érdemes ezt fölidézni, mert ez valóban a húsukba vág. Ezután következik a segítségkérés, az Istenhez fordulás, hogy bocsásson meg ez szegény léleknek, imádság Szűz Máriához, Szent Mihály főangyalhoz, arkangyalhoz, az összes angyalokhoz, Péter apostolhoz, akinek hatalom adott oldania és kötnie, tehát a bűnöket megbocsátani, és minden szentekhez, hogy imádkozzanak az Istenhez, hogy ez a szegény ember, a szegény lélek a paradicsomba kerüljön, megtalálja az utat a paradicsomhoz.
és ezt egy második imádság követi, a könyörgés, ugye halotti beszéd és könyörgés, így szoktuk emlegetni. Ez a könyörgés egészen más stílusú. Ez a könyörgés latinul megtalálható ott a rubrika után, a 2 oldallal korábban, latinul. És most ez a könyörgés elhangzik magyarul. Szeretett testvéreim! Imádkozzunk egy szegény ember lelkért, akit az Úr e napon, e hamis világ tömlöcéből kimentett, akinek e napon testét temetjük, hogy az Úr őt kegyelmével Ábrahám, Izsák, Jákob kebelébe helyezze, hogy az ítélet nap eljövetelekor mind ő szentei és választottai között jobb felől állítva támassza fel őt, és ti benneteket. Clamateter, Kyrie eleison. Ez másképp készült, mint maga a halotti beszéd. A halotti beszéd a szóbeliségben alakult ki. A könyörgés viszont egy szoros fordítás, szóról szóra, mondatról mondatra fordítja a papa latin szöveget, és ezért más stílusú is, elveszti ezt a természetes stílusát, és sokkal latinosabb és kevésbé érthető lesz rögtön. Valószínű, korábban készült ez a könyörgés rész, ez a kötött szöveg. Valószínű ez volt a mag, és emellé épült aztán ez a kis kerek beszéd, és a másik hosszabb könyörgés. Az írásbeliség és a szóbeliség határán vagyunk. A halotti beszédet még egyetemista koromban tanultam meg egy szigorlatra, és aztán el is feledkeztem róla sok-sok évre, még nem egyszer, sok-sok évvel később, 2005-ben egy adventi műsorra való készülés közepette felmerült bennem, hogy talán ezt a szöveget is el lehetne mondani. Sok kételj volt bennem, mert hogy a tartalom szempontjából is kérdés volt, illetve az érthetőség szempontjából is, hogy megállja a helyét a színpadon. És aztán végül is belekerült a Várakozás Zsoltára című műsorunkba, amelyet azóta is advent idején a Mistrállal együtt előadunk, és azt kell mondanom most már sok év távlatából, hogy jó döntést hoztunk, amikor ezt a szöveget beletettük, ugyanis a szöveg üdvtörténeti távlatot ad az egész adventi várakozásnak, amennyiben ugye meg lehet érteni, még akkor is, hogyha nehezen érthető a szöveg abból, hogyha valaki a keresztény kultúrában egy kicsit is járatos. Hiszen arról van benne szó, hogy volt a teremtés, az eredeti bűn, aztán a kiűzetés, majd ezt követően, ugye ennek következményeként a munka és a halál és a szenvedés, és erre hívja fel a figyelmet a szöveg, hogy az imádság az eszköz arra, és hát természetesen a megváltás ténye, hogy az Istennel való kapcsolatot helyreállítsuk. Ilyen módon az adventi várakozásban, az adventi várakozásról szóló műsor elején jó helye van ennek a szövegnek, most már így meggyőződéssel tudom állítani. És nagyon érdekes, hogy noha nyilvánvalóan ismerik az emberek a szöveget hírből, amolyan ismeretlen ismerős, mert az első 2 szót ismeri mindenki, de a szöveget igazából nem, tulajdonképpen még erős hatása is van, mert valamiképpen a műsor kontextusába ágyazottan még
úgy is átmegy a szöveg, hogy igazából nem értik meg minden pontját. Úgyhogy a Halotti beszéd és könyörgés szövege egy kortárs irodalmi szövegként is értelmezhető a színpadról elhangzó szövegként. A szókincsben már jelen vannak ilyen alapvető elemek, mint például az a szó, vagy az a név, hogy Isten. De ott van az is, hogy ördög, ott van a bűn és a kegyelem, az, hogy irgalmaz és kegyelmez, ott van a malaszt is, nem utolsó sorban, jelen van a paradicsom és a pokol, a szent és a boldog, az angyal és az arkangyal. Például a léleknek az alapszava finnugor, a bocsát, ami többször is előfordul, ez ótörök, Isten, ez a név tulajdonképpen egy iráni közszóból származik, az angyal, arkangyal latin, a malaszt, a szent, a pokol pedig szláv. És itt látjuk egyrészt a magyar nyelvnek a keleti örökségét, ami persze új tartalommal töltődött meg a kereszténység felvételével, másrészt pedig látjuk a térítőknek a nyelvét, hiszen az első térítők a 10. század második felében bizánci papok voltak, méghozzá görög-szláv kétnyelvű bizánci papok, innen a szláv szavak nagy száma. Másfelől pedig Szent Istvánnal természetesen fordulatot vett a magyar művelődés Róma és a latinság felé.
Nagyon nagy számban fordulnak elő halotti beszédben olyan kiforrott kész kifejezések is, amelyek többnyire bibliai eredetűek, mint a por és hamu vagyunk, vagy a Ábrahám, Izsák, Jákob kebelében, vagy Szent Péter kapcsán kinek adatott hatalom oldani és kötni. Ezek mind már ilyen formában, vagy majdnem ilyen formában jelennek itt meg. És persze a híres fordulat, a halálnak halálával halsz, ez az első magyar figura etimológika, tehát amikor ugyanazt a tövet variálja. Nagyon érdekes az, hogy az igeragozási rendszer a maga teljességében készen áll, sőt, még gazdagabb is, mint a mai. Jelen van minden igeidő, minden igemód, minden ragozás. Ehhez képest nagyon érdekes a főnévi esetrendszernek mondhatnám a megkésettsége, mert mondjuk a világba úgy hangzik, hogy világbelé. Tehát valójában még névutó, két szótagú nem illeszkedik, a paradicsomben, vagy halálnek egy szótagú, de még nem illeszkedik. Tehát ezek átmenetet alkotnak a névutók és a valódi esetragok között, és majd csak a kódexek korában tisztul le úgy a rendszer, hogy akkor már ráismerünk a magyar főnévi esetrendszerre. Tehát ilyen, a két fő szófajunk, az ige és a névszó, így mutatkozik a halotti beszédben, és azt kell mondanom, hogy ha nem volna halotti beszéd, akkor mi semmit nem tudnánk erről. Tehát amit a 12. századi magyar nyelvről tudunk, azt a halotti beszédnek köszönhetjük. Ugyanakkor fontos azt is hozzátenni ehhez, hogy ne higgyük azt, hogy a 12. század magyar nyelve azonos a halotti beszéddel. Tarnai odáig ment, hogy kimondta, hogy egy csoportnyelv, a literátus nyelv rétegnek a csoportnyelve, tehát ez egy választékos egyházi nyelv, és hogy a hétköznapi ember hogy beszélt otthon a családtagjaival, ez egy egész más kérdés. Erről valójában semmit nem tudunk.
halotti beszéd és könyörgés a 20. századi irodalomban jelenik meg újra leginkább, 19. példát nem annyira találhatunk, viszont érdekes módon, hogy a 20. századnak szinte az egészét végig kíséri, hogy egy-egy alkotó visszanyúl ehhez a szöveghez, és szerintem az egy érdekes kérdés, hogy vajon miért nevezhető ez népszerűnek, mi az, ami foglalkoztatja a későbbi korok költőjét, hogy ezt a szöveget mozgassák a saját verseikbe. És azt gondolom, hogy mivel ez az első szövegemlékünk és teljes magyar nyelvű, az ehhez való visszanyúlás az mindenképpen a magyar kultúra és magyar költészet egészét öleli fel, és ehhez való kapcsolódás az valamilyen módon a nyelvi irodalmi gondolkozásunknak a jelentőségét, lényegét, alapját jelenti ezeknek az alkotóknak a számára. Tehát ehhez a meghatározó műhöz való visszanyúlás az valamilyen szempontból az identitás kérdéseihez, a költői identitás, a nyelvi identitás kérdéséhez is hozzátartozik, és ezekre amik adódnak példát, ezeket a gondolatokat, ezeket vissza is tudjuk majd igazolni, például Kosztolányi költészetéből, Márai Sándor ismert verséből. Látjátok, feleim, szemtekkel, mik vagyunk, por és hamu vagyunk, emlékeink szétesnek, mint a régi szövetek, össze tudod még rakni a Margit-szigetet? A halotti beszéd más, kevésbé ismert alkotásokban is megjelenik, így például Bella Istvánnál, Veres Miklósnál, kortárs költészetből Kis Judit Ágnesnél, illetve az erdélyi Reményik Sándornál is találhatunk rá egy-egy példát. Az is nagyon érdekes, hogy melyik részét használják fel a halotti beszédnek a későbbi korok, és hát ebből a szempontból ugye úgy tűnik, hogy ez azért egy eléggé erőteljesen a nyelvi gondolkodásunkban és a nyelvi köztudatunkban, a nyelvi közkincsünkben benne lévő kifejezések vagy mondatok ezek, az első két mondatot használják leginkább. Alig-alig találunk példát, hogy a szövegnek a más részét idézzék, vagy beemeljék a saját szövegbe. És az is izgalmas, hogy több esetben megszólításként, vagy pedig zárlatként használják, ugye ezt a látjátok feleim szümtükkel, mik vagyunk fordulatot, tehát, hogy mint egy keretként, vagy versfelütéseként, vagy verszárlataként mozgatják ezeket a sorokat. Látjátok, feleim, egyszerre meghalt, és itt hagyott minket magunkra. Megcsalt. Ismertük őt. Nem volt nagy és kiváló, csak szív, a mi szívünkhöz közel álló. De nincs már, akár a föld. Jaj, összedőlt a kincstár. Okuljatok mindannyian e példán, ilyen az ember, egyedüli példány.
A Prajkódex díszmásolata olyan műremek, amelyre mindannyian nagyon büszkék lehetünk. Magának a Prajkódexnek a fotózása az körülbelül 1 hónapot vett igénybe. A díszmásolat kötésének elkészítése összetett feladat, tulajdonképpen egy csapatmunka. A Prajkódex története és keletkezés az idők homályába vész. Először Deákiban találkozunk vele a 13. század első éveiben. A Prajkódex képei, 5 képről beszélünk, a legrégebbi fönnmaradt könyvfestészeti alkotások, amelyek minden bizonnyal Magyarországon, a történeti Magyarországon készültek, és itt voltak használatban. A Prajkódex egy szakramentárium, tehát a miséző pap számára írt könyv, latin nyelven, de mégsem emiatt gondolunk rá elsősorban, hanem azért, mert megtalálható benne a halotti beszéd és könyörgés. Ez nem a latin szöveg fordítása, ez a magyar szöveg, hanem a latin szöveg adaptációja, nem csak nyelvileg, hanem tartalmilag is. Az ehhez való visszanyúlás az mindenképpen a magyar kultúra és magyar költészet egészét öleli fel. A szöveg üdvtörténeti távlatot ad az egész adventi várakozásnak, amennyiben ugye meg lehet érteni abból, hogyha valaki a keresztény kultúrában egy kicsit is járatos. Amit a 12. századi magyar nyelvről tudunk, azt a halotti beszédnek köszönhetjük, ugyanakkor fontos azt is hozzátenni ehhez, hogy ne higgyük azt, hogy a 12. század magyar nyelve azonos a halotti beszéddel.
Thank you.